Na gyere csak, Vince, gyere. De a Natália is jöhet. Együtt kijöttök, fognak kezét, kisugodnak. Mert ő tud verset, nekem azt mondta, ugye Natália? Tudsz verset, igen? Akkor halljunk. Énekeljünk. Anya is jön, és akkor megénekelhetjük anyát. No? Sikerült, nem? Most elfelejtetted, ugye? Tessék. Tessék. Legyetek jó gyerekek, jó? A Marton Kristóf. Na gyere csak, Kristóf. Jó tanul vagy, hallom, ugye? És azért nekem itt azért a malók megszokták, hogy néha a játékaidat nem szereted elrakni, ugye? És a gyümölcsöt, zöldséget meg többet kéne enni, mert a vitamin az ilyenkor nagyon gazdasan lépni. Jó? Ezt fogad meg? De van. Tessék. Jaj, köszönöm szépen. De szép. Nagyon ügyes vagy. Köszönöm szépen. No, nézzük csak, nézzük csak. Léna. Hol van a Léna? Na gyere csak, kicsi Léna. Mondjál el. Ezt mondta veletek.